Válasz egy zsebet. Jobb vagy bal? Ez. Ez? Aha. Biztos vagy benne? Hát van felső is, meg alsó is. Jó, két zsebem van, ez kell? Jobb oldali. Jó, tudod, megmondom, mi a feladat. Meg kell ennünk. Nem. De. A jobb oldaliban biztos, hogy citrom van, láttam. Fogom. Meg kell enni, reggel megettem egyet, így ahogy van, megmostam, nyugi. Így ahogy van. Add ide. De ne legyél már, figyelj, mi bajod lesz tőle? Én ezt nem bírom megenni. Hogy? Hát úgy, hogy összesorvad a fejem. Jaj, figyelj, megmutassam, hogy kell. Ed. Na, ne, de miért vagy ilyen puhány? Miért vagy ilyen puhány? Hát ilyen nincsen. De most komolyan, reggel úgy, ahogy volt, megettem egy ilyet. De jó neked. De ki lehet bírni? Az érzés. Tessék, hát ez mennyivel jobb? Ez sokkal jobb, direkt csinálja. Na, nyomd már le! Hát egyszerűen uralkodjál magadon. Hát hozz egy döntést, igen, megcsinálom. Én nem tudom egyben megenni. Tessék, de meg tudod enni. Tessék, meg tudod csinálni. Ennyi. Tegnap... De legalább meg kéne pucolni, vagy valami. Pont ez a lényeg, nem pucolunk semmit. Hát ki tudja. Úgy, ahogy van, megeszed. Amúgy sem pucoltam még soha életembe citromot. Edd már meg úgy, ahogy van, hát mi bajod lesz tőle? Esélytelen, én ezt nem megmostam. Bakker annyira puhány, hogy hallod. De most csak azért, mert ide raktad a kamerát, és akkor most ezt fogják nézni. Ez kell a nézőknek, azt akarják látni, hogy hogyan... Nem. Megeszed? Nem. Miért? Várjál. Azt kell a nézőidnek, hogy azt lássák, hogy én hogyan eszek meg szenvedve egy citromot. Szenvedve? Szenvedve. Mit nem adna... Érted? Szenvedés. Némelyik ember mit nem adna egy citromért? Asszus, akkor megeszed ez, de hamarabb, mint én ezt. Te. Akkor meg fele... Tudod mi? Legyen egál, felezzünk. Melyikkel akarsz kezdeni? Jó. Megeszem a felét, jó? Most már hagyjál picsába. Tudtam, hogy az egészet meg fogod, mert finom. Nagyon jó, hiányzik az ember szerve, kívánja. Én reggel fölkeltem, megláttam a citromokat, tudtam, hogy kívánja a szerve, nagyon kellett a savanyú. Na, hogy? Legalább ne sürgessél már, hogyha belém előtted ezt a nyavajás citromot. Jó. Együnk tyúkot. Jó leve ott csöpök. Szarok rá. Finom? Ezután egy pálinka jól fog esni. Főleg, hogy nincs. Lesz mindjárt. Új, bakker! Az előbb mindig volt a csirke. Te, hol lettek? Fönt vannak ki. Na, még egy harapás. Nem tudom, miért jó az neked. Azért, mert reggel megettem egy ilyet, és rájöttem, hogy jó. Oh. Én miért nem jöttem rá, hogy jó? Ja, te általában nem jössz rá dolgokra. Fiatal vagy még. Akkor vegyél nekem csipszet kólával. Sejted? Hol vagyok a csirké? De ennek tényleg itt kell lennie. Hol van? Maradj már! Megtolj, azt elment. Ott ül fönt. Akkor meg ott ül fönt, már most is tojik. Egymás után. Kis tojásgyárak. Te beszélsz, hogy folyik a leve, fúj. Jaj. Oh,
Igen, tudod ki? Igen. Név nélkül. Hú! Na? Mi? Mi van? Mit láttál? Én sem. Na? Kérdez a végét? Nem. A végét? Citronfák fognak itt kinőni. Bá! Brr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 r
Eltéltem el egy durvább dolgot is. Mit? Nem tudom, hát sok mindent tettél már egész, hány éves vagy? 18. Elmúlt, tehát 18 év alatt annyi mindent megettél már. Jó. De kiraknál elég sorba, végig sétálhatnám, megnézni, de elszörnyűkén. Ezt is megettem, ezt is! Azt a több mázsal, de menni, menni. Jaj, de tavaly mit csináltam? Hát, legeltem basszus a növényeket, a sövény. Oda mentem a sövény mellé pisilni, végeztem, most elkezdtem csipegetni a leveleket, láttam, hogy a gyúkoknak tetszik, tetszik én is. Még barlaküvet simán megeszem, úgy, ahogy van, nyersen a földről. Meg mit a nyírfa levelét, azt is, tavaly mennyit ettem kint. De kikísértem anyádhoz, közben ettem a nyírfa levelét, meg kérgét, minden. Mennyi hülyeséget megeszek én is, hallod? Hát figyelj, apa! Ha te! Igen! Te meg valami katolikus üzéről beszéltél az elején. Vagy majd azt fiúzni. Nem. És oda visom a pipit. Legyen neki szép napja. Na, ezt megettük. Nem.